Sziasztok! Dömpi Cica vagyok, üdvözöllek a csatornámon. Tartsatok velem, gyertek, süssük meg ezt a nagyon finom kávés linzert. Szükségünk lesz hozzá 300 g lisztre, 100 g őrölt mandulára, 150 g cukorra, 250 g vajra, egy tojásra, 2 evőkanál Nescafé vagy oldódó kávéra, a krémhez 250 g csokira és 2 deci tejszínre. A vajat hidegen földaraboljuk. Én a habverő üstjébe szoktam tenni ezzel a krémkeverő szárral. Szoktam összemorzsolni a liszttel, illetve a mandulával, az őrölt mandulával. Miután ez megvolt, tehát összemorzsoljuk, miután ez megvolt, hozzáadom a tojást, a cukrot és a kávét, ami ugye nagyon fontos. Én a végén szeretem beletenni, mert majd meg fogjátok látni, hogy a tészta kicsit ilyen rusztikus lesz, hogyha nem melegítitek össze. Miután ezt összekevertük, fóliába tettem, csak elfelejtettem ezt a részét levideózni, tehát itt már veszem ki a fóliából. Fóliába teszem, és legalább 1-2 órára a hűtőbe helyezem. Miután lehűlt rendesen, kiveszem a hűtőbe, eltávolítom a fóliát. Én ketté szoktam venni ezt az adagot, és kézzel ugye átgyúrom még lisztezett felületen, illetve kinyújtom. Nem melegítem túl a kezemmel, hogy a kávénak ezek a szemcséi szépen ilyen rusztikusan kirajzolódjanak a tésztába. Miután kinyújtom, hát én egy olyan fél centiméteresre szoktam nyújtani. Vigyázzatok a tésztával, mert eléggé törik, tehát óvatosan kell vele bánni. Én egy olyan fél centiméteresre szoktam nyújtani, és hát tetszőleges formát lehet belőle kiszúrni, amilyen kiszúrótok otthon van. Ez lehet szívecske, szögletes, én már csináltam szögleteset is. Most éppen nekem egy ilyen kerek cakkos szérűre jutott a választásom, amit láttok is a kezembe. Ezzel szúrtam ki a kis korongokat. Ezekből nagyjából olyan 80 és 100 darab közt tudtok ekkora adagból kiszúrni, ami annyit jelent, hogy összeragasztjátok, és akkor olyan 40-50 darab sütemény lesz, attól függ, hogy milyen vastagra nyújtottátok. Tehát ez sok mindentől függ, hogy mennyi lisztet kell hozzátenni. A gyúrásnál van, amikor ugye lágyabb a tészta, ez a lisztnek a minőségétől, illetve a tojástól is függ, hogy mennyi lisztet vesz fel. Ezeket egy sütőpapírral bélelt felületre helyezem. Nem kell egymástól nagyon távol, ez a fajta sütemény ez nem fog megdagadni, tehát nem kell túl távol tenni egymástól. És itt már megsült, olyan 180 fokon talán 10 percig, tehát ilyen kis halványnak kell lennie. Kikeverem hozzá a krémet, ugye a 150 g, nem 250 g csokoládét, ugye 2 deciliter tejszínnel, itt látjátok, ennyi lett a kis korongokból, és a csokoládét én úgy szoktam, hogy fele étcsokoládé, fele tejcsokoládé, és még ehhez is teszek egy evőkanálnyi oldódó kávét, hogy ez a csokoládé is finom kávés legyen. Most ezt a csokoládémasszát érdemes betenni a hűtőbe, mert itt látjátok, hogy kicsit folyós volt még. Tehát érdemesebb egy kicsit, hogy megszilárduljon, és úgy belekenni. Én egyszerűen egy ilyen kis kanállal szoktam. És ugye a kis korongokat akkor letesszük egy egyenes felületre, hogy ez megszilárduljon, mert ezek ugye nagyon kemény ez a tészta, amikor a sütés után kivesszük, és ez a krém ezt fogja megpuhítani, tehát érdemes egy éjszakát ezzel a krémmel betöltve pihentetni.
és utána kapjuk meg a várt állagot, mert így frissen, hogyha fogyasztjuk, így azért elég kemény. Itt vannak már a betöltött korongjaink, ugye olvasztottam fehér csokit, egy kis olajjal, ezt mikróban meg tudjátok csinálni, nagyon jó kis állaga lesz, tehát nem egy bonyolult dolog, és én ezzel vontam be. Itt látjátok, egy villára tettem a korongot, és akkor úgy locsoltam meg ezzel a fehér csokoládéval, és ugyancsak egy sütőpapírra helyeztem ezt a friss fehér csokis valamit, süteményt, hogy megszáradjon. Ezen a sütőpapíron hagytam addig, amíg megszáradt, és onnan nagyszerűen föl lehet venni utána. Ugye érdemes, ezt is kanállal csináltam, ugye érdemes, hogy minden oldalát eltakarja ez a fehér csokoládé, hogy szép egyenletesen bevonódjon, és ugye itt látszik, hogy az oldalát is meglocsoltam, és akkor ugye rajta van a villán, és a felesleg az lecsöpög vissza a tálba, és így helyezem rá a sütőpapírra, ahol is ugye nagyszerűen meg tud száradni. Ez már másnap történt, tehát egy éjszakát állt a hűtőbe ezzel a krémmel a süteményünk, és akkor másnap történt ez, hogy bevontam csokoládéval, fehér csokoládéval. Ez kinek hogy tetszik, van, aki bevonja. Volt már, hogy úgy csináltam, hogy csak megcsorgattam fehér csokoládé, illetve tejcsokoládéval. Tehát kinek mi van otthon, mi az ízlése, hogy tetszik. Szerintem a kávé, illetve a cappuccino ízhez ez a fehér csokoládé, illetve a barna töltelék, ez nagyon megy. Itt látszanak a kis süteményeink, és hát nekem ez a kis csokoládé szívecske volt itthon, ezzel díszítettem, de volt már olyan, hogy egy kávébabot tettem a tetejére, illetve olyan is volt, hogy sima tejcsokoládéval díszítettem bele a fehér csokoládéval. Ez mindenkinek a saját ízlésére van bízva. És itt a kész végeredmény. Hasonló tartalmakért kövess be, illetve nyomj egy lájkot, hogyha tetszett. Sziasztok!